Ugyanazon az útvonalon sétáltam végig Budapest utcáin. Ez volt az én békés pillanatom. A Duna szellőjét éreztem, miközben gyönyörködtem a régi épületekben és a Lánchídra vetődő első napsugarakban. Ez az érzés mindig megnyugtatott, mintha a város ősi történeteket suttogott volna nekem. De azon a napon minden megváltozott. Amikor áthaladtam a Szent István téren, valami furcsát éreztem. A szívem hevesebben és rendszertelenül kezdett verni, mintha valami nem lenne rendben. Próbáltam folytatni az utamat, de a látásom homályos lett. Az emberek hangjai körülöttem távolodni kezdtek, mintha egyre messzebbről érkeznének. Minden olyan gyorsan történt, hogy fel sem fogtam. A lábaim elgyengültek, a testem nehézzé vált, és mielőtt segítséget kérhettem volna, minden elcsendesedett. Az utolsó kép, amit láttam, a Lánchíd volt, ahogy ragyogott a kék-kék hátterében. Egy pillanattal később a világ eltűnt. Nem volt fájdalom, csak furcsa és nyugodt sötétség. Meghaltam. Ez volt az egyetlen biztos gondolat a fejemben. De bármilyen ijesztőnek is tűnt, egy részem érezte, ez nem a vég. Ez csak a kezdet. Amikor kinyitottam a szemem, rájöttem, hogy már nem Budapesten vagyok. Nem hallottam a Duna morajlását, sem az emberek zaját, és még a lépteim visszhangját sem. Körülöttem minden határtalan volt, végtelen, és a távolban aranyszínű fény világította meg a horizontot. Olyan szépséget láttam, amit szavakkal nem tudnék leírni, mégis furcsa nyugalmat éreztem. Hol vagyok, gondoltam, de a válasz még azelőtt megérkezett, hogy kétségbe eshettem volna. Anna. A hang betöltötte az egész teret. Erős volt, mégis olyan gyengétség árad belőle, amit soha életemben nem éreztem. Lassan megfordultam, és egy fénylő alak állt előttem. A jelenléte olyan erős volt, hogy a szívem szinte elolvadt. A szemei mélyen belém néztek, mintha mindent látna, ami valaha voltam vagy éreztem. Jézus volt az. Miért én? Én nem vagyok senki fontos, mutyogtam zavartan, nem értve, mi történik. Mosolygott, de az arcán komoly kifejezés ült. Imádkoztál. És az imád többet változtatott, mint gondolnád. Az elmém kavargott. Mit jelent ez? Mire gondol? Mielőtt tovább mennénk, meg kell értened, mi történt. És akkor minden feltárult előttem. Egyszerű asszony vagyok. Az életem sosem volt tele nagy tettekkel vagy kiemelkedő pillanatokkal. Budapesten születtem és nőttem fel, egy olyan városban, amelynek történelme legalább olyan gazdag, mint a szívem. Több mint 40 éve ugyanabban a kis lakásban élek a budai oldalon, ahonnan rálátni a várra, bár mindig távol a luxustól. Ez a hely lett a menedékem, különösen a férjem halála után. 15 éve vagyok özvegy. Nehéz csapás volt, de próbáltam tovább élni. 2 gyermekem, akik már felnőttek, elfoglalt életet élnek Magyarország más részein. Időnként meglátogatnak, de a napjaim nagy része csendben telik. A reggeleket sétákkal töltöm, a délutánokat pedig apró házi munkákkal és bibliaolvasással. Mindig is hívő asszony voltam. Életem nagy részét az imának és az egyháznak szenteltem. De az évek múlásával elkezdtem azon tűnődni, vajon az imáim valóban számítanak-e, annyi szenvedés van a világban, annyi gonoszság, és én olyan kicsinek éreztem magam mindehhez. Az értéktelenség súlya napról napra egyre jobban rám telepedett. Azon az estén, amikor minden történt, különösen fáradt voltam. Egész nap azzal voltam elfoglalva, hogy kitakarítsam a lakást, és rendbe tegyek olyan dolgokat, amiket valójában senki sem benne észre. Amikor leültem a konyhában, az ablakon át a várost néztem. Az éjszakai látvány mindig gyönyörű volt, de a lelkem nehéz maradt. Ekkor behunytam a szemem, és imádkoztam. Uram, segíts ennek a világnak! Olyan sok ember szenved. Zárd le a gonoszság kapuit.
Védelmezd a családomat és a környékemet. Az ima rövid volt, szinte csak egy suttogás. Nem éreztem semmi különöset, sem elsöprő érzelmeket, sem azt a bizonyosságot, hogy meghallgattak. Akkoriban ez csupán egy volt a sok imádság közül, amelyeket az évek során halkan elmondtam. Keresztet vetettem, egy álmen démormoltam, és lefeküdtem aludni. Másnap reggel felébredtem, készen arra, hogy újra kezdjem a megszokott napi rutinomat. Korán elindultam otthonról, ahogy mindig is szoktam, hogy sétáljak Buda utcáin. A reggeli levegő friss volt, az ég halványkékre kezdett színeződni. Áthaladtam a Szent István téren, figyeltem a turistákat, ahogy fényképeket készítenek, és a helyi lakosokat, akik munkába siettek. Minden teljesen átlagosnak tűnt. De belül egy ürességet éreztem. Mintha az életem elvesztette volna az értelmét. Néha azon töprengtem, vajon Isten valóban meghallgat-e, hiszen ki vagyok én? Csak egy idős asszony, ráncokkal és olyan történetekkel, amelyeket már senki sem akar hallani. A gyermekeimnek már nincs szükségük rám, és a világ biztosan nem fog megváltozni egy ilyen csügget ima miatt. Ennek ellenére folytattam. Valami bennem nem engedte, hogy feladjam. Nem számított, mennyire kicsinek tűntek az imáim, hittem, hogy Isten még a legapróbb szavakat is valami nagyobb cél érdekében használhatja. Azon a napon azonban, amikor minden elsötétült, és az életem kicsúszni látszott az irányításom alól, új nézőpont nyílt meg előttem. Jézus ott állt előttem, és azt mondta, hogy az imám több ezer démoni kaput zárt be. Hogy lehetséges ez? Hogyan hathatott egy ilyen rövid és érzelemmentes ima ekkora mértékben? Sosem gondoltam volna, hogy Isten egy olyan hétköznapi pillanatban, egy olyan ember révén, mint én, valami ennyire jelentőségteljes dolgot vihet véghez. Amíg beszélt, eszembe jutott az este és az ima, amelyet mondtam. Ami elveszettnek tűnő suttogás volt, valójában hatalmas fegyver volt egy szellemi háborúban, amelynek létezéséről még csak nem is tudtam. Eszembe jutottak azok az éjszakát, amikor fáradt voltam, amikor kétségek között imádkoztam, nem tudva, hogy meghallgatnak-e, és ott, a fizikai és szellemi világ közötti térben kezdtem megérteni, hogy a szavaim sosem voltak kicsik Isten szemében. Amikor újra kinyitottam a szemem, visszatértem abba az aranylótérbe, abba a határtalan helyre, ahol minden meghaladta azt, amit valóságnak hittem. Jézus ott állt előttem, komoly, de szeretetteljes kifejezéssel az arcán. Egyetlen szó nélkül kinyújtotta a kezét, és ekkor az ég körülöttünk változni kezdett. Mintha egy láthatatlan függöny szakadt volna fel, és valami rémisztőt tárt volna elém. A szemeim előtt több ezer sötét kaput láttam lebegni Budapest felett. Mindegyikért, mintha saját lüktető energiával rendelkezne, és fekete füstöt árasztott, amely a városra terjedt. Ez mind démoni kapu, magyarázta Jézus szilárd, de együttérző hangon. Akkor mérnek meg, amikor az emberek eltávolodnak Istentől. Amikor a gyűlöletet, a büszkeséget, a kétségbeesést vagy bármit választanak, ami helyet ad a gonosznak. A szívem összeszorult. Félelmetes látvány volt. Minden kapából lények áradtak ki, torz árnyak, izzó szemekkel és éles karmokkal. Elárasztották az utcákat és házakat, behatolva az emberek közé. Néhányan rájuk telepedtek, suttogva valamit, amit nem hallottam, de amely nyilvánvalóan szomorúságba és szűzavarba taszította őket. Végigfutott a hideg a hátamon. Soha nem gondoltam volna, hogy a szellemi világ ilyen valóságos és ilyen közel van. Jézusra néztem, magyarázatot várva arra, hogy megértsem, mit látok. Ezek az erők nap mint nap hatnak a világban, Anna. Családokat rombolnak szét, életeket tesznek tönkre, és a rossz döntésekből táplálkoznak. De van valami, ami elpusztíthatja őket. Amint beszélt, a látomás megváltozott. Hirtelen egy fényrobbanás söpört végig az égen, mint egy erőteljes hullám, amely egyesével elkezdte bezárni a kapukat.
A sötétséget hátranyomták, és a lények menekültek, mintha legyőzték volna őket. Csodálattal és zavartan néztem. Mi volt ez? Kérdeztem, még mindig próbálva feldolgozni, amit láttam. Jézus egyenesen rám nézett, és elmosolyodott. Ez volt az imád, Anna. A kezeim remegtek. Nem tudtam elhinni, amit hallottam. Az én imám, de olyan kicsi volt, olyan egyszerű. A hatalom nem az ima méretében rejlik, hanem abban a hitben és szívben, amellyel mondják, válaszolta, olyan nyugalommal, amely visszhangzott bennem. Eszembe jutott az az este, az a rövid ima, amelyet szinte erőtlenül mondtam el, és még csak nem is sejtettem, hogy bármilyen hatása lehetne. Soha nem gondoltam volna, hogy azok a szavak egy fényrobbanást okoznak, amely több ezer démoni kaput zár be. Jézus folytatta, a mennyország nem a szavak külseje, sem pedig azok mennyisége alapján méri azok fontosságát. Ami számít, az az őszintesség és a hit, amellyel azokat mondják. Az imád nem csak életeket mentett meg, hanem védelmet és megújulást hozott sokak számára, akik erről nem is tudnak. Könnyek gördültek végig az arcomon. A látomás folytatódott, és házakat láttam, amelyeket védelem ölelt körül. Emberek szabadultak meg a szellemi támadásoktól, mindezt azért, mert egy fény legyőzte a sötétséget. És ez a fény valami egyszerű dologból származott, egy őszinte imából, amit egy hétköznapi ember, valaki, mint én, mondott. Ugyanakkor a szívem nyugtalan maradt. És mi lesz azokkal a kapukkal, amelyek nem zárultak be? És azokkal, amelyek továbbra is pusztítanak? Jézus sóhajtott, mintha teljes mértékben megértené a kérdésem súlyát. A szellemi háború folytatódik, Anna. De minden ima egy megnyert csata. Soha ne becsüld alá annak hatását, ha valaki életét az imádságnak szenteli. A látomás lassan eltűnt, de a szavai örökre belémégtek, mint egy örökké visszhangzó igazság. Jézus rám nézett, a komolyság és a gyengétség keverékével, mintha minden szava magában hordozná az univerzum súlyát. Anna kezdte, az ima közvetlen hatással volt a szellemi háborúra. 10 000 démoni kapu zárult be egyetlen pillanat alatt. És ezzel több 100 élet menekült meg a szellemi támadásoktól. A lábaim remegni kezdtek. Amit mondott, hihetetlen volt. Egyetlen ima, amit a kétség és csüggedés pillanatában mondtam, ilyen hatalmas eredményt hozott volna. Hogyan lehetséges ez? Mielőtt még kérdezhettem volna, Jézus ismét kinyújtotta a kezét, és a körülöttünk lévő tér megváltozott. Mintha Budapest felett lebegtünk volna, de nem a Budapest felett, amit ismertem. Láttam utcákat, városrészeket és házakat, de fölöttük ott voltak a démoni kapuk maradványai, amelyek korábban uralták az eget. Jézus egy bizonyos utcára mutatott, egy közeli negyedre az otthonomhoz, és egy jelenetet tárt elém. Egy autóban ülő családot láttam, apa, anya és 2 gyermek a hátsó ülésen. Nevettek és beszélgettek, láthatóan boldogan. De ekkor a felettük lévő egyik kapából egy sötét lény kezdett megjelenni. Groteszk árnyéka a jármű fölött lebegett, káoszt és pusztítást árasztva. Mi fog történni velük? Kérdeztem, már érezve, hogy összeszorul a szívem. Jézus nyugodtan válaszolt, ha ez a kapu nem zárult volna be, ez a család végzetes baleset áldozata lett volna. A lény szellemi nyomása elvonta volna az apa figyelmét, és tragédia történt volna. De figyelj! Rászegeztem a tekintetemet a jelenetre, képtelen voltam máshová nézni. Hirtelen egy fényes sugár tört át az égen, mint egy kard, amely átvágta a sötétséget. Az autó fölött lévő kapu azonnal bezárult, és a lény eltűnt, mintha soha nem is létezett volna. Ez a fény a te imádból származott, Anna. Miatta zárult be a kapu, mielőtt a baleset megtörténhetett volna. A kezeim remegtek, és könnyek csordultak végig az arcomon, anélkül, hogy észrevettem volna.
sosem gondoltam volna, hogy a szavaim képesek ilyesmire, vallottam be, a hangom elcsuklott az érzelmektől. Jézus folytatta, olyan sok csata zajlik körülötted, Anna. Az emberek többsége soha nem veszi észre, mert csak a fizikai világot látják. De a szellemi világ valóságos, és mindent befolyásol. Minden döntés, minden gondolat, minden ima hatással van valamire, amit nem látsz. Ekkor újabb jeleneteket mutatott. Egy férfi egy sötét sikátorban, éppen azon a ponton, hogy véget vessen az életének, hirtelen reményt érzett, ami megállította, és segítséget keresett. Egy fiatal nő, aki egy bántalmazó kapcsolatban élt, erőt kapott, hogy kilépjen belőle. Egy anya, aki beteg volt és kétségbe esett, békét és erőt érzett a küzdelemhez. Mindezek a helyzetek valamilyen módon kapcsolódtak ahhoz a fényhez, amely az imából származott. De hogyan képes valami ilyen egyszerű, ilyen sok mindent megtenni? Kérdeztem, még mindig hitetlenkedve. Jézus türelmesen válaszolt, az ima ereje nem a szavakban rejlik, hanem a szívben, amelyből fakadnak. Amikor azon az estén imádkoztál, fáradtan és csüggetten, a szavaid őszinték voltak. Egy olyan helyről származtak, amely tele volt együttérzéssel és azzal a vággyal, hogy a jó győzedelmeskedjen. Ez az, ami megváltoztat mindent. Ahogy Jézus beszélt, és a szemeim a látomásra szegeződtek, mélyebb igazságokat kezdtem megérteni a világ működéséről, amelyek addig rejtve maradtak előttem. A ház fölötti sötét portál lüktetett, mintha érezné, hogy valami ellene dolgozik. A groteszk lény, amely a tetőn feküdt, olyan volt, mintha a remény és az élet minden cseppjét elszívta volna a családból. A fiú az ágyon feküdt, szinte mozdulatlanul, elmerülve saját fájdalmában és függőségében, miközben az anyja térdelve imádkozott mellette. Könnyek áztatták az arcát, de nem hagyta abba az imádkozást, még akkor sem, amikor úgy tűnt, hogy semmi sem változik. Jézus halk, nyugodt hangon szólalt meg, Anna, nézd meg jól. Ez az anya soha nem hagyta abba az imádkozást a fia megmentéséért. Minden szó, amit mond, minden könycsepp, amit ejt, fényt hoz ebbe a házba. Ahogy figyeltem, apró fényszikrák kezdtek táncolni az anyja körül. Az imája nem volt hosszú, nem volt hangos. Csak néhány szívből jövő szó, tele reménnyel és szeretettel. De ezek a szavak elkezdtek teret hódítani a sötétséggel szemben. A tetőn lévő lény zavartan rezdent össze. A portál fölötte lassan zsuborodni kezdett, mintha a fény ereje elérte volna a határait. Figyelj tovább, mondta Jézus. A nő imájának szavai betöltötték a teret, és a szikrák összeálltak egyetlen ragyogó fénysugárrá. Ez a fény áttörte a sötét portált, amely egy recsenéssel összezárult, és a lény sikoly kíséretében eltűnt. A fiú arcán először láttam változást. A szemei mintha életre keltek volna, mintha egy mély álomból ébredt volna fel. Lassan az anyjára nézett, aki zokogva borult a nyakába, és újra hálát adott Istennek. Látod, Anna? Kérdezte Jézus, miközben rám nézett. Egyetlen ima megváltoztathatja valakinek az életét. Az anya hite nem csak a fia számára hozott szabadulást, hanem bezárta azt a portált, amely annyi szenvedést hozott erre a családra. Könnyek csorogtak az arcomon, miközben a jelenetet néztem. Az anya egyszerű imái, a fia iránti szeretetéből fakadó szavai hatalmas erejű fényt hoztak létre. De mi van azokkal, akik nem imádkoznak? Kérdeztem halkan. Mi történik velük? Jézus arca szomorú lett, de a hangja tele volt reménnyel. Ezért olyan fontos, hogy azok, akik tudják az ima erejét, soha ne hagyják abba. Az ima nem csak azokért szól, akik mondják, hanem azokért is, akik nem tudnak vagy nem akarnak imádkozni. Minden szó, minden hitből fakadó cselekedet fényt visz oda, ahol sötétség uralkodik. Eszembe jutott az életem. Hány alkalommal imádkoztam valakiért, anélkül, hogy tudtam volna, mi történik velük. És hányszor kételkedtem abban, hogy a szavaim számítanak.
de most már tudtam, hogy minden ima egy eszköz a világosság terjesztésére. Ahogy a jelenet eltűnt, Jézus még egyszer megszólalt: Anna, soha ne felejtsd el, hogy az ima olyan, mint egy láng, amelyet továbbadsz. Minden alkalommal, amikor imádkozol, fényt hozol a sötétségbe. És ez a fény mindig győzni fog. Ezek a szavak mélyen belém égtek. A szívemben új tűz gyúlt, és tudtam, hogy életem hátralévő részét az imára fogom szentelni, mert megértettem, hogy ez nem csak szavak, hanem egy fegyver a gonosz ellen, egy eszköz a remény és a szeretet terjesztésére a világban. A fényszikrái egyre nagyobbá nőttek, míg végül ragyogó lángá alakultak. A lény vonaglani kezdett, próbált ellenállni, de végül elűzték. A ház fölötti kapu bezárult, és láttam, ahogy az anya megkönnyebbülten felsóhajtott, anélkül, hogy tudta volna, mi történt a szellemi világban. Ezt az imája tette. Kérdeztem, még mindig a jelenetre szegezve a tekintetemet. Igen. Még ha mindent nem is értett, a hite elég volt ahhoz, hogy változást hozzon a szellemi világban, felelte Jézus. Egyszerre éreztem megbánást és elszántságot. Évekig imádkoztam anélkül, hogy igazán megértettem volna a szavaim hatását. Most, hogy mindezt láttam, tudtam, hogy nem élhetek tovább ugyanúgy. Jézus megmutatott egy másik jelenetet. Ezúttal egy templomot láttam. Néhány ember térbelt és együtt imádkozott. Fölöttük fények kapcsolódtak össze, mint egy hálózat, amely bevilágította a sötét eget. Minden egyes imádság, amit elmondtak, újabb kapukat zárt be, és hátrább szorította a sötétséget. Anna, amit most látsz, az a közös közbenjárás ereje. Amikor az emberek együtt imádkoznak, az erő megsokszorozódik. Így terjed Isten királysága. Könnyekkel a szememben Jézus felé fordultam. Akkor mit tehetek most? Jézus együttérzéssel teli mosollyal válaszolt: imádkozz, Anna. Imádkozz szüntelenül. Taníts másokat is imádkozni. Mutasd meg nekik, hogy minden hitből mondott szó képes megváltoztatni egy ember, egy család vagy akár egy egész város sorsát. Ahogy a látomás elhalványult, tudtam, hogy az életem soha nem lesz már a régi. Hirtelen furcsa érzés vett erőt rajtam. Mintha a testem visszaállt volna valami helyes pozícióba, mintha visszahúztak volna oda, ahová tartozom. Éreztem, hogy a testemen kívüli állapot súlya eltűnik, és az zűrzavar közepette mély tisztánlátás tört rám. Én nem haltam meg, igaz? Kérdeztem, miközben próbáltam megérteni, mi történik. Jézus végtelen türelemmel az arcán válaszolt: nem, Anna. Ez egy szellemi élmény volt. Azért hoztalak ide, hogy lásd és megértsd, milyen hatása volt annak, ami történt, és hogy felismerd az imádkozó közben járó szerepet fontosságát. Szavakat sem találtam. Mintha minden gondolatom és érzésem átrendeződött volna. Mielőtt bármit mondhattam volna, Jézus folytatta: Anna, arra lettél elhívva, hogy másokat inspirálj. Tanítsd meg nekik az imádság erejét. Mutasd meg, hogyan tudnak a legegyszerűbb szavak is megmozgatni mennyet és földet, és hogyan változtathatják meg a világot. Sokan alszanak, azt gondolva, hogy imáik nem érnek semmit, de te most már tudod az igazságot. A szavai úgy visszhangoztak a szívemben, mint egy dallam, amit soha nem fogok elfelejteni. Jézus kinyújtotta a kezét, és az aranylótér ismét változni kezdett. Hirtelen újra a Lánchídon találtam magam, ugyanott, ahol minden elkezdődött. A látvány gyönyörű volt, a Duna békésen folyt, a város fényei lassan kigyúltak, és az égbolt aranyló és rózsaszínes árnyalatokban ragyogott az alkonyatban. De valami más volt. Valami, amit eddig soha nem vettem észre. A város felett egy fenséges alak lebegett. Egy hatalmas angyal, akinek jelenléte a nap fényességéhez volt hasonló. Szárnyai kinyújtva borították be Budapestet, mintha pajzsként óvták volna a várost. Kezében fényből készült kardot tartott, és éreztem, hogy belőle egy hihetetlen erő árad.
Ki ő? Kérdeztem ámulattal, miközben a szívem hevesen vert. Jézus az angyalra, majd rám nézett. Ő az egyik őrző, akit az Atya küldött, hogy megvédje ezt a várost. Folyamatosan harcol a sötétség erői ellen, de még az angyalok és a hívők imáira támaszkodnak. Az imádságok által erősödik a fényük, záródnak be a démoni kapuk, és érvényesül az isteni védelem. Csendben maradtam, próbáltam befogadni mindazt, amit mondott. Ez az egész olyan hatalmas és felfoghatatlan volt. Az, hogy az én egyszerű imáim is hozzájárulhatnak ehhez a szellemi háborúhoz, hihetetlennek tűnt, de tudtam, hogy igaz. Saját szememmel láttam. A fényszikrái egyre nagyobbá nőttek, míg végül ragyogó lángá alakultak. A lény vonadlani kezdett, próbált ellenállni, de végül elűzték. A ház fölötti kapu bezárult, és láttam, ahogy az anya megkönnyebbülten felsóhajtott, anélkül, hogy tudta volna, mi történt a szellemi világban. Ezt az imája tette. Kérdeztem, még mindig a jelenetre szegezve a tekintetemet. Igen. Még ha mindent nem is értett, a hite elég volt ahhoz, hogy változást hozzon a szellemi világban, felelte Jézus. Egyszerre éreztem megbánást és elszántságot. Évekig imádkoztam anélkül, hogy igazán megértettem volna a szavaim hatását. Most, hogy mindezt láttam, tudtam, hogy nem élhetek tovább ugyanúgy. Jézus megmutatott egy másik jelenetet. Ezúttal egy templomot láttam. Néhány ember térbált és együtt imádkozott. Fölöttük fények kapcsolódtak össze, mint egy hálózat, amely bevilágította a sötét eget. Minden egyes imádság, amit elmondtak, újabb kapukat zárt be, és hátrább szorította a sötétséget. Anna, amit most látsz, az a közös közbenjárás ereje. Amikor az emberek együtt imádkoznak, az erő megsokszorozódik. Így terjed Isten királysága. Könnyekkel a szememben Jézus felé fordultam. Akkor mit tehetek most? Jézus együttérzéssel teli mosollyal válaszolt, imádkozz, Anna. Imádkozz szüntelenül. Taníts másokat is imádkozni. Mutasd meg nekik, hogy minden hitből mondott szó képes megváltoztatni egy ember, egy család vagy akár egy egész város sorsát. Ahogy a látomás elhalványult, tudtam, hogy az életem soha nem lesz már a régi. Hirtelen furcsa érzés vett erőt rajtam. Mintha a testem visszaállt volna valami helyes pozícióba, mintha visszahúztak volna oda, ahová tartozom. Éreztem, hogy a testemen kívüli állapot súlya eltűnik, és az zűrzavar közepette mély tisztánlátás tört rám. Én nem haltam meg, igaz? Kérdeztem, miközben próbáltam megérteni, mi történik. Jézus végtelen türelemmel az arcán válaszolt, nem, Anna. Ez egy szellemi élmény volt. Azért hoztalak ide, hogy lásd és megértsd, milyen hatása volt annak, ami történt, és hogy felismerd az imádkozó közben járó szerepet fontosságát. Szavakat sem találtam. Mintha minden gondolatom és érzésem átrendeződött volna. Mielőtt bármit mondhattam volna, Jézus folytatta. Anna, arra lettél elhívva, hogy másokat inspirálj. Tanítsd meg nekik az imádság erejét. Mutasd meg, hogyan tudnak a legegyszerűbb szavak is megmozgatni mennyet és földet, és hogyan változtathatják meg a világot. Sokan alszanak, azt gondolva, hogy imáik nem érnek semmit, de te most már tudod az igazságot. A szavai úgy visszhangoztak a szívemben, mint egy dallam, amit soha nem fogok elfelejteni. Jézus kinyújtotta a kezét, és az aranylótér ismét változni kezdett. Hirtelen újra a Lánchídon találtam magam, ugyanott, ahol minden elkezdődött. A látvány gyönyörű volt, a Duna békésen folyt, a város fényei lassan kigyúltak, és az égbolt aranyló és rózsaszínes árnyalatokban ragyogott az alkonyatban. De valami más volt. Valami, amit eddig soha nem vettem észre. A város felett egy fenséges alak lebegett. Egy hatalmas angyal, akinek jelenléte a nap fényességéhez volt hasonló.
Szárnyai kinyújtva borították be Budapestet, mintha pajsként óvták volna a várost. Kezében fényből készült kardot tartott, és éreztem, hogy belőle egy hihetetlen erő árad. Ki ő? Kérdeztem ámulattal, miközben a szívem hevesen vert. Jézus az angyalra, majd rám nézett. Ő az egyik őző, akit az Atya küldött, hogy megvédje ezt a várost. Folyamatosan harcol a sötétség erői ellen, de még az angyalok és a hívők imáira támaszkodnak. Az imádságok által erősödik a fényük, záródnak be a démoni kapuk, és érvényesül az isteni védelem. Csendben maradtam, próbáltam befogadni mindazt, amit mondott. Ez az egész olyan hatalmas és felfoghatatlan volt. Az, hogy az én egyszerű imáim is hozzájárulhatnak ehhez a szellemi háborúhoz, hihetetlennek tűnt, de tudtam, hogy igaz. Saját szememmel láttam. Jézus közelebb lépett, mélyen a szemembe nézett, és azt mondta, Anna, láttad, milyen hatása volt az imádnak. Most már érted, hogy ez nem véletlen volt, és nem is valami jelentéktelen. Ez annak a példája, hogy mi történhet, ha valaki őszintén és hittel imádkozik. Mostantól nagyobb célod van, tanítani másokat, megosztani, amit láttál, és inspirálni őket arra, hogy felkeljenek, mint közbenjárók. A világnak erre most nagyobb szüksége van, mint valaha. Szavai mélyen a lelkembe hatoltak, és egyszerre töltött el alázat és felelősség. De hogyan tehetném ezt, Uram? Én csak egy egyszerű nő vagyok, senki sem fog rám hallgatni. Jézus elmosolyodott, olyan mosollyal, amely tele volt gyengétséggel és megértéssel. Isten mindig az egyszerűeket használja, hogy zavarba hozza a bölcseket. Ne aggódj amiatt, hogyan fogod megtenni. Csak kezdj el beszélni. Oszd meg a történetedet, mondd el, mit láttál és tanultál. A Szentlélek irányít majd mindent. Ahogy feldolgoztam ezeket a szavakat, valami újat vettem észre. Nem csak a város fölött lebegő angyalt, hanem azt, amit magamban éreztem. Egy lángot. Egy erőt, amelyet korábban soha nem tapasztaltam. Mintha minden porcikám készen állt volna arra, hogy felkeljen és cselekedjen. Jézus ekkor kinyújtotta a kezét, mintha hívott volna, hogy járjak mellette. Gyere, Anna! Van még mit látnod? Elindultunk a hídon. Az emberek elsétáltak mellettünk, anélkül, hogy észrevették volna a jelenlétünket. Ez emlékeztetett arra, milyen szorosan összekapcsolódik a fizikai és a szellemi világ, ugyanakkor milyen elválasztott is azok számára, akiknek a szellemi szeme még nincs megnyitva. Ahogy sétáltunk, Jézus arról beszélt, hogy mindenkinek van szerepe a világban. Mindenkit céllal teremtettek, Anna. Néhányan nagy platformokat kapnak, mások csendben dolgoznak, de mindannyian egyformán fontosak Isten királyságában. Téged arra választottak, hogy felébrezd a szíveket, hogy hang legyél, amely arra buzdítja az embereket, hogy imádkozzanak, közben járjanak és bízzanak. Amikor a híd végéhez értünk, megállt és rám nézett. Mit fogsz tenni mindazzal, amit láttál? Mély levegőt vettem. Tudtam, hogy az életem soha nem lesz már ugyanolyan. Azt teszem, amit kérsz tőlem, Uram. Elmondom a világnak. Beszélek az ima erejéről, és segítek másoknak meglátni azt, amit én láttam. Újra elmosolyodott. Akkor menj, Anna. A harc folytatódik, de nem vagy egyedül. Ne feledd, még a legkisebb fény is képes elűzni a legnagyobb sötétséget. Hirtelen a látomás kezdett elhalványulni, és ismét éreztem a testemet. Visszatértem a járdára, pontosan arra a helyre, ahol minden elkezdődött. A Lánchíd ott állt előttem, a Duna moraja betöltötte a levegőt. Az ég aranyló színben ragyogott az alkonyatban, és hangokat hallottam magam körül. Asszonyom, jól van? Kérdezte egy férfi, aki aggódó arccal hajolt fölém. Elmosolyodtam, egy olyan mosollyal, amely nem csak az ajkaimról, hanem a lelkem mélyéről fakadt. Igen. Jól vagyok. Nagyon jól.
segítségével lassan felálltam. Néhány ember még mindig kíváncsian figyelt, de én csak arra tudtam gondolni, amit átéltem. Minden másnak tűnt körülöttem. Mintha most látnám először a világot, minden arc, minden hang, minden pillanat mélyebb jelentéssel bívt. Aznap este hazamentem, a szívemben égő tűzzel. Ez nem olyan tűz volt, amely szorongást vagy nyugtalanságot hoz. Valami új volt, egy céllángja, amely bevilágította a lényem minden zugát. Az elkövetkező napokban nem tudtam magamban tartani mindazt, amit átéltem. Elkezdtem megosztani a tapasztalataimat másokkal, elmondva nekik, mit láttam és tanultam. Először néhány közeli barátnőmmel beszéltem, azokkal, akik szintén jártak templomba. Meghallgattak, lenyűgözve, de tudtam, hogy nem állhatok meg itt. Felkerestem a helyi templomokat, és engedélyt kértem, hogy elmondhassam a bizonyságtételemet. Ez nem olyasmi volt, amit korábban tettem volna, de rájöttem, hogy többé nem aggódom mások véleménye miatt. A küldetés, amit Jézus adott nekem, nagyobb volt, mint bármilyen félelem vagy félénkség. Fiatalokhoz, anyákhoz, apákhoz, bárkihez beszéltem, aki hajlandó volt meghallgatni. Elmondtam, hogyan zárt be egy egyszerű, fáradt és szinte reménytelen imádság 10 000 démoni kaput, és hogyan mentett meg életeket. Nem kellenek tökéletes szavak vagy nagy rituálék, mondtam. Isten csak őszinteséget kér. Meghallgat minden szót, minden hitből fakadó sóhajt. Soha ne becsüljétek alá az ima erejét. Minél többet osztottam meg, annál inkább észrevettem, hogy az emberek mennyire szomjaznak a reményre. Gyakran könnyeket láttam azok szemében, akik hallgattak, és éreztem, hogy valami mélyen felébredt bennük. Elkezdtem írni is arról, amit tanultam. Minden szó, amit papírra vetettem, egy próbálkozás volt arra, hogy még több szívhez elérjek, és a városom határain túl is továbbadjam az üzenetet. De ami mindennél fontosabb volt, az az, hogy a saját imaéletem teljesen megváltozott. Minden este lefekvés előtt letérdbeltem az ágyam mellett. Ezek már nem rövid vagy rutinszerű imák voltak, hanem őszinte, céltudatos beszélgetések. Uram, imádkoztam, használj engem arra, hogy még több kaput zárjak be, hogy fényt hozzak oda, ahol sötétség van. Mutasd meg, hogyan segíthetek azoknak, akik még eltévedtek. A bennem égő láng egyre csak nőtt, és minden imádságommal közelebb éreztem magam ahhoz a célhoz, amit Jézus mutatott nekem. Voltak nehéz napok, természetesen. Volt, hogy emberek nem értették meg, vagy nem hittek nekem abban, amit mondtam. De ez nem számított. Tudtam, mit láttam, és tudtam, hogy Isten velem van. Idővel elkezdtem látni a küldetésem gyümölcseit. Emberek tértek vissza hozzám, és elmondták, hogyan változott meg az életük, mióta hitből kezdtek imádkozni. Néhányan arról számoltak be, hogy a családjuk kibékült, mások arról, hogy legyőzték a félelmeiket vagy a függőségeiket. Ezek a bizonyságok megerősítették mindazt, amit Jézus mondott, minden imádság egy fény, amely képes átalakítani a világot. Most, valahányszor látom a Lánchidat, eszembe jut az a hely, ahol minden elkezdődött. Számomra ez több, mint egy híd, egy szimbóluma annak, hogy a fizikai és a szellemi világ hogyan kapcsolódik össze, és annak, hogy egy egyszerű ember, mint én, hogyan lehet eszköz valami rendkívüli véghezvitelében. Folyamatosan ismétlem ezeket a szavakat mindenkinek, aki hallgat rám. Soha ne becsüld alá az ima erejét. Még a legegyszerűbb szavak is képesek erődítményeket lerombolni, és Isten fényét elhozni erre a világra. Az életem soha nem lett többé ugyanolyan. És tudom, hogy amíg van valaki, aki hajlandó imádkozni, a fény mindig győzni fog a sötétség felett. Hiszed, hogy az imáid megváltoztathatják a világot? Elgondolkodtál már valaha azon, milyen hatással lehetnek a szavaid, még akkor is, ha egyszerűek vagy kicsinek tűnnek? Anna története azt mutatja, hogy gyakran alábecsüljük a kapcsolatunk erejét Istennel.
pedig minden imádság fény, amely képes megvilágítani a legsötétebb helyeket, bezárni a gonosz kapuit, és utat nyitni az átalakulásra. Ma állj meg egy pillanatra. Szállj néhány percet az imára, még akkor is, ha nem tudod pontosan, mit mond. Ne feledd, Isten nem bonyolult szavakat kér, csak őszinte szívet. Mondd el, ami a szívedben van, imádkozz a családodért, a közösségedért, a világért. Hidd el, hogy a szavaidnak ereje van, mert elérik a mennyet, és változásokat hoznak itt a földön. És ne állj meg itt. Oszd meg ezt az üzenetet. Ahogy Annát arra hívták el, hogy másokat inspiráljon, te is remény és hit eszköze lehetsz valaki életében. Mutasd meg, hogy még a legegyszerűbb emberek is hatalmas különbséget tudnak tenni. Soha ne becsüld alá az ima erejét. Ma lehet az a nap, amikor a szavaid megváltoztatják valakinek a világát.